És ugye 90-ben, amikor jött ez az évforduló, akkor hát ugye képzeld el, hogy ugye Antal József is ott volt, és mondták, hogy csak nem képzelem, hogy én fogom megcsinálni. Hát mondom, én harcoltam ki, hogy egyáltalán a Magyar Televíziónak legyenek képei a pán-európai piknikről, és amikor a jubileum van, akkor meg nem engednek oda. Köszönöm szépen! Egyébként meg én nem is köszönöm. Nekem a Rába-part volt a gyerekkorom, mindig mentünk a vizekre, és ott ők horgásztak, mi rosszalkodtunk, a nők meg napoztak. Télen meg már 2 éves koromtól mentem ilyen duplőr korcsolyával le a korcsolyapályára, szóval nagyon-nagyon jó kis gyerekkorom volt ilyen értelemben, viszont roppant magányos voltam, mert a szüleim dolgoztak, testvérem nem volt, az anyukám meg a Győr legszebb asszonya volt. Ez azt jelentette, hogy borzasztó gazdag volt a gyerekkorom, mert én nekem ami otthon volt, abból én csináltam magamnak királykisasszony ruhát, az anyukám cipőjébe, ott a fenekemet verte a cipő, abban játszottam, aztán utána jöttek a könyvek, de ennek az egyedül létnek van egy olyan hátulütője, hogy az ember utána meg sok lesz, mert annyira akar az emberek között lenni, meg annyira szeretné a többieket megnyerni, hogy nekem meg kellett tanulnom itt öregkoromra, hogy azért visszafogjam magam, mert különben nagyon-nagyon sok lenni. Ugye a nagymamám egyedül maradt 3 lánnyal a háború után az 50-es években, ami hát azt jelentette, hogy el kellett menni a 3 műszakba dolgozni. Ugye megörököltük az zongorát a nagypapától, és engem mindjárt zenébe írattak, meg kiderült, hogy ráadásul énekelni is nagyon szerettem. Aztán meg beíratott balettra, az most nem látszik rajtam, de 6 évig balettoztam. Nagyon jó voltam, de sose első, mert ilyen vékonyabbak voltak az elsők. Nem voltam kövér, csak már akkor nőies. És az történt, hogy elmentem kajakozni. Úgyhogy Győrben a kajaksportnak a megalapozója, az első sikereket mi értük el a Vén Lajos edzőnkkel. Igen. Na most, hogy anyukám beíratott zeneibe, az nagyon jó volt, csak hogy én szerelmes lett. Akkor jöttek a lázadó, 63. Ugye akkor jött az, hogy Beatles együttes, Rolling Stones, stb. Blood, Sweat and Tears, Spencer Davis, a legkeményebb zenék, és akkor hát én egyből, mindenki, aki ilyen konszolidált volt, az Beatles rajongó volt, és én imádtam a Beatles, de titokban. Amúgy meg hát lázadó rollingos voltam, és akkor szerelmes lettem a Brian Jonesban, rolling akkordgitárosába, és ez megalapozta az én pályaválasztásomat, mert arra gondoltam, ha megyek netán valahogy Londonba, majd egyszer, akkor még senki sem nagyon tudott nyugatra menni, akkor majd, ha találkozom a Brian Jones-szel, nekem tudni kell beszélni vele, meg kell tudnom hódítani, és hát emiatt jelentkeztem a Kazinczy gimnáziumban, akkor indult angol tagozatos képzésre. Végül találkoztál vele? Meghalt korán, tehát nem tudtam vele találkozni, mert szegény, hát annyit kábítószerezett, meg mit tudom, minden baja volt. Hány évig tartott ez a nagy plátói szerelem? Legalább 2. Igen, egyébként ez a kifutás ideje. Aztán amikor már ott voltam a Kazincziba, ott meg már azért más érdeklődés, azért komolyabban tanultunk dolgokat. 68-ban kerültem a Kazinczy gimnáziumba, és akkor ott volt egy eszméletlen jó tanár. Miss Márta Molnár Márta, akinek az élete volt a tanítás, és ő is ilyen polgári családból való volt, de valahogy nem bántották, valahogy nem tudom. És minden évben ment ki Skóciába. És tényleg, amikor én felvételén pont kihúztam az ipari forradalmat, és amikor elkezdtem mondani, hogy ott volt a gyermekmunka és a Little White Slaves, a kis fehér rabszolgák ott oda voltak láncolva és dolgoztak, akkor így néztek és mondták, hogy hát ki volt a maga tanára, és akkor mondtam, hogy Miss Márta Molnár, és akkor mondták, hogy hát she's very famous, hogy nagyon híres itt nálunk Pécsen, és hát egyből föl is vettek, ugye magyar-angol szakra, és az volt az igazi nagy nyelvtanulás, amikor hát cserediák lettem. 1976, gondolj bele, akkor még tényleg nem lehetett sehova utazni. És mivel a szüleim engem nem nagyon vittek sehova, nekem az életem első külföldi útja Anglia volt. És bekerültem. Hogy mentél? Repülővel mentünk, igen, első repülőutam, első külföldi utam, úgyhogy mikor felszállt a repülő és a felhő fölé ért,
És tudod, amikor február volt, és lent ilyen minden szürke, minden csúnya, minden akármi, és akkor fölértünk a felhő fölé, és ott meg szétáradt a nap. És nem tudtam visszahúzni, a fülemig ért a szám, és nem tudtam visszahúzni. Hát olyanok voltak, hogy elmentünk órákra gyerekek közé. Na most a gyerek azt nem tudta, hogy én most magyar vagyok, vagy mi vagyok. Futott oda, mondta magáit, tehát meg kellett érteni, beszélni kellett vele. Voltak dadogósok, voltak pöszék, volt mindenféle hadarós, meg lassan beszélő. Tehát az ember füle megszokta, és hát úgy jöttem haza, hogy már angolul álmodtam a végén. Viszont ugye akkoriban mindenki diszidálni akart. És én ott tanultam azt meg, hogy sehol a világon nem tudsz magad lenni, csak otthon. Akinek van testvére, az megtanul ügyeskedni. Igen. Én ezt nem tudom. És például engem, ha valaki bánt, pedig én nem bántottam, akkor mindig úgy lemeredve, nem értem, hogy miért, hiszen én nem bántottam. És utólag olyan jók jutnak eszembe, hogy mivel vághattam volna vissza, de hát már utólag. Szóval ez a hát mögötti, meg ez a mit tudom én, ez nekem kimaradt. Ezt én nem tudom. És tulajdonképpen nem is baj, mert hát őszinte vagy. Én aztán megmondom, amit gondolok, és nagyon nehéz sokszor hallgatni. Tehát nekem ez a legnagyobb hibám, hogy hallgatni kéne tudni, de hát azt meg nem tudok. Melyik az a szerencse, ami talán a legemlékezetesebb, amire azt mondod, hogy na, ez már csoda? Ilyenből nekem rengeteg van. Én azt mondtam, hogy engem a Jóisten a tenyerén hordozott valahogy. Tehát senki nem akart Lipcsébe menni a lipcsei vásárra, mert már unták. Mindig ugyanaz volt a riport róla. És akkor én mondtam, hogy de hát mi még nem voltunk, engedjenek minket, Győri stábot, hadd menjünk. Jó, kimentünk. Olyan helyen laktunk, hogy a házigazda, egy asszony, kiadta a szobákat, és hát este, mikor úgy volt, hogy beszélgetünk egy kicsit, akkor mondta, hogy állj, várjunk. És szaladt, és behúzta az összes függönyt, meg mindent. És mondtuk, hogy miért? Azt mondja, mert minden házon kamerák vannak. Minden házon, és ott figyelik, hogy szájról tudnak olvasni. Tehát nem lehet nem behúzni ezt a függönyt. És akkor ott sok mindent elmesélt, hogy milyen szörnyű a helyzet. És este elmentünk sétálni oda, megnézni a városházát, amit tudom én, a régi óvárost. És hát ahogy ott sétálunk, egyszer csak hallom, hogy azt láttuk, hogy egy idősebb ember két fiatallal így húzkodja őket, hogy álljatok így, minden. És nem tudtuk, mit akar, és egyszer csak hallottuk hátulról, hogy Stázi Rausz. És hát akkor jött a lipcsei felkelés. Tehát ott voltunk, és a hátunk mögött jött a felkelés. Másnap reggel kimentünk csinálni az emberekkel interjút, hát egy emberrel tudtunk csinálni. Ő is úgy volt, hogy oda jött hozzánk, hogy magyarok, és mondtuk, hogy igen, se posgai ist gut. És akkor hát ugye mindjárt megkérdeztük, hogy van, mint van, és akkor mondott valamit, és amint elbúcsúztunk tőle, átment az út túlsó oldalára, mellé lépett két ember, és már vitték el. Úgyhogy többet nem csináltunk, ráadásul láttuk a kamerák, így jártak ott a téren fönn a nagyház tetején. Na mondom, akkor itt most befejeztük a riportozást, mert nem akarunk senkinek bajt csinálni. Benneteket nem bántottak? Nem, gyorsan elmentünk. gyorsan elmentünk onnan, úgyhogy nem. Csináltam egyszer egy menekülttel, akit elfogtak a határon, és amikor kérdeztem, hogy mi a meglátása, hogy a magyarokra mi az, ami a leginkább jellemző, ami senki másra nem. És azt mondta, hogy az irigység. És ha valakinek jól megy, akkor annak nem örülnek, vagy segítik, vagy mit tudom, gratulálnak, hanem ki akarják nyírni, vagy ők akarnak fölébe kerekedni. Hogy nem tudunk örülni egymás sikereinek. Én nem tudok haragudni, mert elfelejtem. Az történt, hogy egy ember annyira megbántott, hogy azt mondtam, hogy na ezt soha nem bocsátom meg. Elteltek hónapok, nem találkoztam ezzel az emberrel, el is felejtettem. És akkor egyszer jött szembe, és láttam, hogy ja, hát ez ismerős, és barátságosan köszöntem neki. És így láttam, hogy meg van döbbenve, és akkor villant be az agyamba, hogy ez volt az a piszok, amelyik ennyire megbántott. És amikor látta, hogy én nem haragszom, hanem megbocsátottam, akkor hát ő lett a legjobb támogató, meg hívem.
Lehet-e tudatosan megbocsátani, vagy tényleg az kell hozzá, hogy elfelejtsük? Hát valószínű, hogy az is kell hozzá, hogy az embernek sok minden más is legyen az életében. Mert hogyha valakinek sivár az élet, nincs benne más, akkor van egy olyan, ami, és az akkor ott van, ott rágja, akkor, és neki a legrosszabb, aki haragszik. Mondták, hogy menjek, mert valami miniszter jön, és azzal kell a határon csinálni interjút. Hát mondom, jól van, de hát akkor viszem a gyereket, nem tudok mit csinálni. És még kicsi volt a kisfiam, és akkor vittem magammal, és mondom a komáromi határőr parancsnoknak, hogy ne haragudjon, engedje meg, hogy a kisfiam beüljön az irodájába. Ha ad neki papírt, meg színes ceruzát, nem lesz vele semmi gond, ő ott elrajzol, amíg én megcsinálom az interjút. Megcsináltam az interjút, és mikor már éppen a végénél tartottunk, kivágódik az ajtó, bejön a kisfiam, és ránk szól, hogy most már hagyjátok abba, mert elfogyott a papírom. Nem tudok többet rajzolni. Ez kiosztott mind a kettőnket szépen, hogy úgyhogy ilyen volt. Amikor a nagyobbik fiam volt kicsi, őt meg a színházba vittem magammal. A balettel elmentem Moszkvába. Akkor volt Csernobil után a Nagyvilágfórum. És akkor, mikor odaértünk, és mondták, hogy ez van, én kérdeztem, hogy és hogy lehetne oda eljutni. És azt mondta az akkori tévéiradó tudósító, moszkvai tudósító, hogy szó se lehet oda, ne, hát oda akkreditáció kell. És hát mondtam a dékány dokinak, mondom, figyelj ide, én most elmegyek az APN-hez, megpróbálom, mert mit tudom én. De gyere el velem, hogy tudd, hogy hol láttál utoljára, mert Isten tudja, mi van ott Moszkvában. És akkor beültem egy taxiba, annyit kitűnően tudtam oroszul, hogy APN, és akkor így elmentünk az APN-hez. Ott meg bementem, és hát már gyanús voltam az elején, mert mondtam, hogy én Magyarországról jövök, magyar újságíró vagyok, szeretnék akkreditálni, de nem tudok jól oroszul, olyat küldjenek, aki angolul tud. Na hát ez már azért ugye furcsa volt. Úgy volt, hogy volt egy lista, meg volt, hogy kiket kell fölhívni ahhoz, hogyha én velük akarok interjút készíteni. Na de ezek soha nem vették fel a telefont. Viszont jött egy öreg ember, és mondták, hogy ez a Norman Mailer. És láttam, hogy megy a WC felé, hát oda szaladtam, hogy adjon interjút. És aztán szegény mondta, hogy ő olyan szorult helyzetben van, mert prostatás, hogy nem bánja, ad interjút, csak engedjem előtte bemenni a WC-re. Na, aztán így sikerült a Norman Mailer. A Düremat meg úgy, hogy ott ült egy öreg ember, aztán egyszer csak mindenki oda tódult, meg kigyulladtak a fények. Hát, no, akkor én is oda tódulok, mert akkor nyilván. És hát aztán kiderült, hogy Düremat, és csináltam vele interjút. A Kisalföldben jelentek meg, de nem minden. Most például megtaláltam, hogy igen. És hát ez lett aztán az eredménye annak, hogy megkerestek a tévéiradótól, hogy hát aki ilyenre képes, az nekik nagyon kell menni, és Győri tudósítójuk éppen. És hát így lettem én tévéiradós. Te mennyire voltál szabad az életed során? És mit kezdtél vele? Mit kezdtél a szabadságoddal? Hát látod, ezen nem sokat gondolkodtam, mert az olyan természetes. Nekem természetes volt. Akármilyen... Te szabadnak érezted magad? Én igen. Igen. Mert amikor az volt, hogy valamit nem szabadott, én abban nem tudtam soha belenyugodni. Valahogy nem tudom, olyan a természetem, hogy engem nem tudnak korlátozni. Nem bírom a korlátokat. Soha nem bírtam. Mert azt mondtad, hogy betartottad a törvényeket, de hát azért a törvényeket igen, de ugye ezek a korlátozások, ezek nem voltak törvénybe foglalva. Tehát ez még külön kaland volt az elnyomás idején, hogy olyan virágnyelven írni. Tudod? Igen. Hát egyszer volt olyan, hogy volt egy borzalmas ember a megyei tanácson, aki ilyen nagyon pártember volt, és ugye hát ő volt a virágelvtárs. Vicces, de úgy hívták, hogy virágelvtárs, de tényleg ez volt a neve. És hát ő felügyelte az újságot is. És egyszer tombolva jött be, mert ugye nekem írni kellett a virágelvtárs eseményéről valamit, hát elmentem be, holott fontosabb téma lett volna, de mivel a virágelvtárs betelefonált, nekem oda kellett menni. És akkor ott ültem, és azt láttam, hogy az emberek úgy unják, hogy nagyon, és ilyen kis meghívóból, vagy milyen papírokból ilyen kis hajókat hajtogattak, és akkor elindultak a kis papírhajók ott a sorok között, meg mit tudom én, szóval. Na most én megírtam, hogy mi hangzott ott el nagyjából az újságban, de utána írtam egy olyan jegyzetet, hogy
Hát vannak emberek, akik nem bírják elviselni, hogy ők ne legyenek főszereplők, és nekik minden áron kell hozzá egy csapatember, aki őket meghallgatja, és mit tudom én. És hát mondom, sajnos ezek ilyen szegény áldozatok mit csinálnak, papírhajókat hajtogatnak, mennek a papír. Szóval ezt valahogy azt hiszem jól megírtam, de most nem tudom elmondani, hogy de úgy benne volt, és mindenki tudta, hogy miről van szó. De én nem írtam, hogy virágelvtárs. És ezt kézett hív a főszerkesztő helyettes, és ott ül nála a virágelvtárs. És akkor mondom neki, hogy hát miben segíthetek. Hát maga hogy képzelte ezt? Hogy ezt írta. Mondom, nem tudom, mire gondol. És akkor mondja, hogy hát ez ami itt van, ez mindenki rajtam nevet most. És ne haragudjon, virágelvtárs, de hol van odaírva a maga neve? Hát mondom, én nem magáról írtam, nincs ott a neve. És akkor, na jó, de hát tudja, mondom, nem tudom, mondja meg, nem tudom. Szóval, na ez volt az a trükk, és ezt mindig meg lehet csinálni minden elnyomás ellen, hogy naívul, nem tudom. Hát igen, a naivitás. Igen. Talán a naivitás, a kíváncsiság és a naivitás, ez a kettő. Hát nem szabad elfogadni az íratlan törvényeket. Én szerintem ez a titok. Törvényben meg nem mernek olyat foglalni, tudod, ami hát szóval diktatúra jeleit mutatja, azt azért nem foglalják törvénybe. Azt mondják, hogy szabadság van, mert mindig azt mondták, ezt a kommunizmusban is azt mondták, hogy szabadság van. És akkor volt egy olyan eset, hogy a Győri Színházban jött egy erdélyi rendező, és a Tamási Áron ős vigasztalását adta elő, ami hát ugye, és képzeld el, hogy hát én írtam az előzetest, és benne volt, hogy erdélyi, meg így, meg úgy, meg amúgy. És volt egy ilyen, pont sajtónap jött, és koszorúzás volt, és mondja nekem az egyik ilyen pártvezető, hogy legyek szíves, és kísérjem őt el gyalog, megy vissza a pártbizottságra, én meg ne menjek a szerkesztőségbe, hanem mondom, mit akar ez én tőlem? Soha nem hívtak pártbizottságra, mert hát nem volt nekem ott dolgom, miközben volt hozzá. A lapot ők felügyelték, de hát az egy dolog. És képzeld el, hogy megyünk, és mondja, hogy hát tombol a központi bizottság, kedves Márta, mert mi az, hogy a pártbizottság labjába erdélyezik meg itt. És mondtam neki, hogy ez az ősvigasztalásnak az, hogy erdélyi mitosz, az a meghatározása műfajilag, meg egyáltalán. Akkor is nem szabad, hát mondom, jó van. És akkor írtam, hogy úgy kezdődött ezért, hogy egy kisebbségben élő elnyomott népcsoportról szól a dráma, Tamási Áron a szerző. Tehát én nekem az egész életem egy csoda volt. Mert ugye a két fiam közül a nagyobbik hihetetlen nagy sikert aratott a bankszakmába 30 éves korára. És akkor elment kipihenni magát Tájföldre, és ott a Skytrainen, hát hogy nem egy öreg embert, hanem egy szép fiatal lányt kérdezett meg, hogy hol van a hétvégi piac, és hát az lett a menyem. És ott van a kisunokám, és én nekem az valami csoda volt a táj embereknek a megismerése, meg az egész Tájföld. Tehát én olyan oldaláról is ismerem Tájföldet, amit a turisták nem. Én imádom azt csinálni, amit csinálok. Na most, ha én belőlem főnököt csinálok, akkor én nem csinálhatom azt, amit imádok. A gyerekeimnek is mindig azt mondtam, hogy gyerekek, nekem mindegy, hogy mit akartok. Csak abban jók legyetek, azt szeressétek csinálni, mert az ember többet van a munkahelyén, mint otthon. Kisebbik fiaddal mi lett? A kisebbik fiam az Istennek nem akar tovább tanulni, azt mondta, hogy ő focista akar lenni. Mondtam, hogy rendben van. Nagypapája híres focista volt, válogatott, és a nagy csapattal, aranycsapattal mentek ők a 50-es években. Ugye. Tőle még a Puskás öcsi is félt, mert ő volt a beton hátvéd. Úgyhogy kiabálták neki a nézők a lelátóról, hogy puha vagy, Rudi! És akkor mondtam neki, hogy rendben van, de ha focista leszel, ha meg akarsz belőle élni, akkor viszont nagyon jónak kell lenned. És mondtam, hogy én nem kérek semmi mást, csak nézzék meg a gyereket, és ha jó, akkor oké, ha nem jó, akkor nem szabad, mert akkor vele szurok ki. Egyszer csak bemondja a rádió, hogy azt az edzőt leváltották. Mondom, nem akarja a jóisten, hogy te focista legyél. És akkor a barátja mondta, hogy
Hát ő így a egyetem mellett szokott modellkedni, mert hogy ez egy kis zseppénz, ugye is. Hát, hogy úgyis a West End-en lesz egy divatbemutató, akkor kísérje el, hogyha úgyis ráér. És hát ott meg egy ilyen booker rá bökött, hogy fú, téged tudlak jól eladni Olaszországban. Hát ugye elkezdett ugye modellkedni, és akkor mondta, hogy majd ő csinál egy modellügynökséget. És akkor egy Győrbe kezdett, itt csináltunk divatbemutatókat. Aztán hát rájött, hogy Győr az nem alkalmas, ahhoz azért nagyobb helyen kell lenni, tehát Pestre ment. És most meg már piacvezető a modellügynöksége olyannyira, hogy fölfigyelt rá egy amerikai, és most hát majdnem úgy volt, hogy kimegy Amerikába, és ő járja ott az egész Amerikát az összes ügynökségek fölött. De hát mondta, hogy 2 pici gyerek van, tehát a család az első, és az a legfontosabb, és azt nem lehet cserben hagyni. Férjem korán meghalt, mikor a 2 gyerek már Pesten volt, és én itt maradtam egyedül. A szép nagy lakásba, Győr belváros kellős közepén, én megint olyan magányos voltam, mint kisgyerekkoromban. Megvettem ezt a házat, ami hát nem volt, egy falun akkor még fillérekért lehetett házat venni. Itt rájöttem, hogy itt még az emberek beszélnek egymással, megtartják az ünnepeket. Már augusztus 20-án én írtam a beszédet, meg köszöntöttek, úgyhogy köszöntem a nyugdíjas klub vezetőjét, a képviselőtársakat, és Pió Mártát. Így volt a faluban az ünnepség az elején. Mindig imádtam az állatokat, de soha nem lehetett Győr belvárosába állatot tartani. És hát az történt, hogy én nekem itt mindenféle állatom volt, mindent kipróbáltam. És gyakorlatilag az maradt meg, amihez nem kell érteni, de mondják, boszorkány vagyok, mert itt mindenki szaporodik. Én soha nem veszek semmit se. Maguk, most is kikelt 14 kiskacsa, gyönyörűek, aranyosak. És hát van ilyen szép brámatyuk, ilyen szép nagy testű, mit tudom, ilyen látványos. Van a néma kacsa, mert ahhoz nem kell érteni, meg nyulaim voltak, ahhoz se kell érteni, csak tisztán kell tartani. Szóval 50 év volt városon, most remélem még lesz 50 itt a faluban, ki tudja. Mióta laksz itt? Hát most már 20-valahány éve. Benned van még. Még úgy döntöttem, jó, úgy nem sietek sehova még. Meg tele vagyok tervekkel. Mikor, hogy ismerkedtél meg a második férjeddel? Nagyon magányos voltam, és hát én kijöttem, ide költöztem. De ugyanakkor, még amikor a Magyar Borokútja Rallyt csináltam, a filmeket, ez a parlament elől indult, politikusok, művészek, sportolók, újságíró, mindenféle ilyen hírességek voltak ezen az úton. És akkor az történt, hogy minden egyes ilyen útnak a végén volt egy nagy gála vacsora, ahol, hát hol a Gundában, hol a Citadellán, hol mit tudom én, akárhol. Ott ültem egy olyan asztalnál, ahol voltak ilyen európai borlovagok. És hát annyira, de annyira jó hangulatú, pozitív emberek voltak. Ez a másik, amit nem szabad, negatív emberekkel sokat együtt lenni. Tehát keresni kell csak a pozitív gondolkodású embereket, mert akkor az nem szív le, hanem erőt ad, energiát ad. És ezek az emberek, néztem, olyan elegánsan, olyan jókedvűen licitáltak, és hát tényleg olyan jó volt ők. És akkor mondom, hogy hát hogy lehet ebbe a lovagrendbe belépni. Ő mondta, hogy hát be lehet lépni, de ugye annak anyagi vonzata is van, és azt mondtam, hogy a pénz nekem nem érdekes, mert amennyi van, az van, aztán majd, ha nem lesz, akkor majd vagy valamit csinálok, kitalálok, vagy akkor beosztom, ami marad. Én akkor beléptem ebbe az Európai Borlovagrendbe. És akkor az történt, hogy ezzel a lovagrenddel rengeteg program volt. És akkor meghívtak minket a első Győri Lions Clubnak a valamilyen rendezvényére. Jó, én mondom, de jó, fodrász, smink, minden, annyira szépen kiöltöztem, minden, oda mentem. És akkor hát kínos volt, mert mindenkinek a neve ott volt az asztalokon, az enyém nem volt sehol. És akkor hát mondta Mátyás, hogy jaj, bocsánat, ez félreértés volt, ő mint újságírót hívott, mert olyan előadó jött, akivel érdemes riportot csinálni. De hát én ezt félreértettem, és mondta, hogy miért, hát szívesen jönnél közénk. Hát mondom, nézd, aki bejött az ajtón, majdnem mindet ismerem, és mindet szeretem is. Hát 2 ajánló kellett,
és hát ő lett volna az egyik, de fölülbírálták, mert az egyik ajánló az egy ügyvéd volt. A másik meg azt mondta, hogy ő meg egy céget vezetett, és azt mondta, hogy ő azért ajánl engemet, mert soha nem úgy mentem riportra, hogy na most aztán majd valamit hanem mindig, hogy hogyan tudnék segíteni. És ugye így lettem a tagja a klubnak, és amikor a Mátyás mondta, hogy hát most jön az első nagy Lions bál, és mondtam neki, hogy nézd, hazudhatnám, hogy fontos filmet forgatok, mindent kitalálhatnék, amúgy meg egyedül vagyok. És ha az ember egyedül van, nem szívesen megy bálba, mert akkor mindenki elmegy táncolni, és akkor neki meg vége. És hát mondta, hogy rendben van Márta, akkor az én asztalomnál fogsz ülni, és hozom a bátyám, hazajön a bátyám úgyis Németországból, és elhozzuk. Na mondom, jön a járókeretes nyugdíjas biztos. Hát egy olyan tüzes ember jött, hát mondom, te jó Isten, a széket alám tolta, amikor késcsokkal kért fel táncolni. Közben eltévedt a kezem, mondta, hogy üssek csak rá nyugodtan, de mondom, itt csak kodjak folyton, 3-szor ráütöttem, többet nem csak. És akkor hát ilyen formán aztán ott összejöttünk, és hát azóta ez megvan. És 16 éve vagyunk együtt. Itt látsz egy kupacot, itt látsz egy kupacot, ott a fiókokat, és most én hát hihetetlen dolgokat találtam. Most előjöttek azok a régi híradós témajavaslatok, hogy mi minden történt akkoriban. Tehát szinte minden nap történelem volt. Szóval most is, hát mondják, hogy most nagy váltás van, de nem tud olyan nagy váltás lenni, mint akkor volt. Azt másképp csinálnám, hogy jobban odafigyelnék magamra. Mert én évekig ilyen hatalmas ezért, és lehet, hogy az egészségemnek az nem tett jót. Vagy amit másképp csinálnék, hogy ami fiatalabb koromban nagyon rossz volt, hogy ez a túl rámenőség. Tudod? Tehát, hogy minden áron, és nem vettem észre, hogy emiatt sokan nem szeretnek. Talán ez könnyebb lett volna az életem, hogyha odafigyelek másokra jobban. Mi az, amit még szeretnél nem feltétlen elérni, de megélni? Hát néha úgy éreztem, hogy olyan jó lett volna, ha valaki megdicsér, de ezt nem szoktam megkapni. Férjettől sem? Férjemtől igen, őtől igen, ő aranyos, ő mindent. Csak valahogy, talán pont azért, mert hogy ilyen sok vagyok, inkább menekülnek előlem az emberek, nem, hogy azt mondják, hogy na hát, jól van. De nem panaszkodhatom, mert azért, hát azt, hogy a Magyar Televízió egyetlen vidéki tudósító nívódíjasa vagyok, egyéni nívódíjas, azért az egy nagy dolog. Mert ilyen nem volt, és nekem a Neveskülti tanár úr írta alá a nívódíjamat, tehát nem is valami politikai izé. Tehát az első évforduló az valami nagyon különleges volt, mert ugye jött egy új híradófőszerkesztőség, új vezetőkkel, és hát tulajdonképpen ami mindig maradt, akárhány kormányváltás és akárhány ilyen vezetőváltás volt, ami mindig maradt, az a vidéki tudósítók, meg a külföldi tudósítók. Mert az nem kötődik egy párthoz, vagy egy nézethez, hanem egy térséghez kötődik, és ez volt a szerencsém, hogy én nekem mindig Győr volt. Tehát mindig az én nevemről mindig Győr jutott eszébe mindenkinek, nem pedig az, hogy ez most itt vagy ott dolgozik, vagy mit csinál. És ugye 90-ben, amikor jött ez az évforduló, akkor hát ugye képzeld el, hogy ugye Antal József is ott volt, és mondták, hogy csak nem képzelem, hogy én fogom megcsinálni. Hát mondom, én harcoltam ki, hogy egyáltalán a Magyar Televíziónak legyenek képei a pán-európai piknikről, és amikor a jubileum van, akkor meg nem engednek oda. Hát jó van, megvoltak a nagy akkori embereik, hát jó van. Azért én elmentem, mert meghívtak ugye a soproniak is, meg mindenki, aki tudta, és aki mondta, hogy milyen nagy dolog, hogy én ott voltam, azok meghívtak. És akkor az történt, hogy a második évfordulótól már mindig engem küldtek, és jött egy olyan évforduló, amikor ott volt az Angela Merkel.
Én már korábban kaptam egy japán külügyminiszteri látogatáson, mert akkor Magyarországon mindenkit odavittek a határhoz, és akkor kaptam egy ilyet az eredeti függönnyel, pecséttel, meg bizonyítvánnyal együtt, és én gondoltam, hogy hát aláíratom a nagy emberekkel, ott volt az Angela Merkel, nagy-nagy védelem, meg körbeállták, meg minden, és egyszer csak vége volt az eseménynek, mindenki elment, és ott állt az Angela Merkel egyedül, hát mondom, akkor én odalépek. És mondtam neki, hogy hát a magam németségével, hogy legyen szíves aláírni, és akkor hát fogta, elvette, és megköszönte. És akkor mondom, hát ez azt hitte, hogy én neki ajándékot hoztam. És mondtam, hogy hát ne haragudjon, nem önnek hoztam, hanem, és hát akkor meg mit akar? Hát mondom, hogy írja alá. Jó van. És akkor itt van a neve, Angela Merkel, ez a felső, és Sólyom László kicsit odébb állt, és hát ő meg látta, hogy mi történik, és gondolta, hogy most akkor ő következik, és szépen odaért, és ő is aláírta, az övé van itt a